Turi a közönség egyik nagy kedvence. Sosem játszott, erre mindig önmagát adta és adja. Ez ő, ezért imádják. Kabala figurákkal halmozzák el, verset írnak neki, molinókat festenek, és még ki tudja hányféleképpen fejezik ki a szurkolók a rajongásukat. Én úgy érzem, hogy rengetegen szeretnek már a pálya szélén. Én mondjuk azt nem látom, hogy a szurkolók, csak a barátaim, az ismerőseim mesélik, hogy mikor jövök, hogy akkor őrjön a tömeg. Én ezt bentről nem hallom, de azért az embereket látom az útszélén, hogy szurkolnak nekünk. Te ösztönösen csinálsz mindent, nem? Én úgy gondolom, hogy ösztönösen, és azért próbálom a 100%-ot kihozni magamból, meg próbáljuk az Imivel együtt, de sokan azt mondják, hogy bolond vagyok, de én ezt bentről nem érzem.